Mhm. Várj, valamit megtanulni. Jó, ez jó volt ez. Fogd meg. Jó lesz ez jó lesz. Nem jött össze. Jó lesz sem. Nem megyünk hátra hintázni. Hát azt mondtad, vannak ott, nem? Hát, jó, de lehet nem ülnek. Nekünk is kéne, hogy megyünk az úton, rollerral, és valahogy videózni. Ja, Viktor, te tudsz úgy menni biciklivel, közben videózol? Mi? Hogyan? Hát, hogy mész biciklivel, de videózol közben. Tudod, hogy megyünk előtted a Zsoltival. Nem biztos. De azt jól meg lehetne oldani. Szólja, megállítsam. itt visszánk is, ám én megyek. Mi? Visszánk is, Aha, én megyek nem. rollerra. Nem, mert nem úgy egyeztük meg. Hát de meg sem egyeztünk. De a kicsivel én megegyeztem. Belül a videó közepébe. Semmi. Hát jó, de én a kicsivel úgy egyeztem meg. Rájöttem. Na várj, ez utolsó B-hop. Jó van, ez nem jött össze.